Ragyogó és egészséges mosolyra vágyik? Igen, ez most könnyedén elérhető önnek is. A ragyogó és egészséges mosoly felszabadultá tesz, bizalmat kelt, és a teljes, egészséges élet része. A Kerox cirkónium koronáknak köszönhetően már csak egy telefonhívásra van öntől a ragyogóan egészséges mosoly. Miért válassza a Kerox cirkónium koronát? Mert mosolya ragyogóvá és egészségessé, ön pedig felszabadultá válik. Mert a szép mosoly a bizalomkeltő megjelenés alapja. Mert nem okoz allergiás tüneteket, így közvetlenül hozzájárul egészsége megőrzéséhez. Mert a legerősebb, legtartósabb és legszebb fogpótlási megoldás. Mert a precíziós CAD/CAM technológiának köszönhetően mikromilliméter pontossággal illeszkedik az ínyhez és a meglévő fogakhoz. Mert a cirkóniumgyártó Kerox cég csúcsminőséget képviselő alapanyagából készül. A ragyogó és egészséges mosoly most kezdődik, éljen a lehetőséggel. A Vital Center ajándékaként a prémium minőségű Kerox cirkónium koronák most 50% kedvezménnyel 99 000 forint helyett 49 500 forintért elérhetők. Foglaljon időpontot telefonszámunkon, vagy kérjen visszahívást a jobboldali űrlap kitöltésével.